Emberek, sziasztok! Ez a második rész, ugye az elsőben nem köszöntem el, mert ugye a telefon valami, mi a telefon a videózók, a telefon valami volt, és kikapcsolt, ezért ez is kérek, szóval ez lesz a második rész. Holnap elmegyünk este megnézni a Lego kalandot. Moziba megyünk holnap. 3D-s. 3D-s, igen, jól mondod. 64 ilyen, milyen fát szedtem, ilyen erdő. Nekem is gyémánt voltam, de nekem még egyáltalán nem törött, csak kicsit. Elteleportált magától, az hogy lehet? Azt nézem. Akkor én hazamegyek, jó? Mert nekem már van egy csomó fám. Egyébként ne csodálkozzatok, hogy befagy az oldal. Van, nekem volt fám. Volt. Kapsz. Tele volt a chested fával? Ja. Komolyan mondod? Nem baj, most legalább szedtem hozzá többet, most építem a házunkat. Szedtél gyapjút? Ja, bocs, nem szedtél. Öltél bárányt, abból kapsz gyapjút, ugye? Nem, nekem már volt eredetileg. Ne! Ja, azt hittem nem szedtél, és nincs gyapjunk, és azt mondtam, hogy ne. De testedik itt, azt még mondom, hogy vannak zombik. Igen, azért ez rossz a minősége felvételnek. Ezért, látjátok, szégyen gyalázatra, milyen béna felvétel. Szégyen gyalázat. Kiütöttem itt a fákjákat. Jó, lesz ilyen nem backcraftot. Kiütöttem a fákját, azt nincs nálam a pontja. Nem tudom, megszeretni, mindegy. Na, kiveszem a chestemből az én fákjámat is. Hallod? Azt kifákjázom, jó? Nem lehetne egy ilyen nyers erdei-fából legyen a padló. Na most lesz jó a felvétel. Így, itt a szép fákja. Mégsem fogunk szégyen gyalázatra itt sötétben kuksolni. Szerintem most szét is tudom. Ja, van nekem fám, segítek itt megcsinálni. Ja, olyanból csináljuk? Nyersből? Nekem nincs nyersem. Figyelj, szétszedem a chestemet, és akkor beviszem a szobába. Nem tudom megszerezni. Craftolok egy ajtót, jó, azt ne te craftolod. Azt én szeretném. Nekem 80 craftoltam 2 ágyat. Na, elég tágas lett. Tágas? Ilyen tök szép lett belőle. Padlóval együtt első szoba. Aha. Ott nem lesz már belül ajtó, mert ott már minek? Itt szép ez olyan. Na akkor de nem itt lesz az ágyunk. Hanem. A másik belül lesz ott. Akkor ott lehet konyha. Aha, azt mondom, ott lesz a konyha, a crafting table, a sütő. Én azon a felen aludtok. Nézd, így lesz. Így. És így. Nem. Úgy lesz, hogy így, meg így. Fúj! Jó, nem alszunk egy ágyba. Így. Nem alszunk egy ágyba. Úgy, én se akarok. Így fogunk aludni. Így. Ezen elrendelem, hogy így. Ne, mit csinálsz? Ögy. Jó, úgy lesz. Gratulálok, elérted a célodat. Készen vagyok. Legyen már nappal, alszok, jó? Több játékos módú ugye nem lehet aludni. Ne, miért? Miért? És az én ágyam. Bocs! Összepiszkítottam az ágyadat. Fúj. Amúgy nem. Ja, tényleg a chestem az nekem is kell. Ügy. A chestem más néven magyarul a ládám. Ja, tényleg a ládám az már nálam van. Ez nem eltört? Mi? Nem vagy ez jó. Suttog szembe. Ne suttogja, nem vagy te Oké. Dehogy nem. Na, beraktam a cuccomat a chestbe. Ja, várj! Már tudom, mit kell még csinálni a házhoz. Hallod? A sütőt, azt a crafting table mellé. Nem. Mi? Ja. Nem. Mi nem? Az... Mit csinálta? Cuki sütő. Ja, sütőt? Mindegy. Cuki, nem? Ilyen baba. Biztos. Baba. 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 Mit csinálsz? Valamit.
ahhoz neked semmi közöd, ez magánügy. Csinálok. Kikérem magamnak. Én csinálok magamnak köszönetet. Na, csináltam tetőanyagot, most megcsinálom a tetőt. Emberek. Felépítem magam. És így. Ne, rosszul raktam. Nem ilyet kell. Tetőt kell. Hogy merészeltem, ugye? Ugye? Így. Csúnyán építettem a tetőt. Nézd. Várj. Mégsem. Mit csinálsz te oda bent? Hát full köszönetet magamnak. Nézd. Nézd. Karcsi. Egyébként szerintem tényleg jobb lenne, ha hangosabban beszélni, mert ha föltöltöm ezt YouTube-ra, akkor nem tudom milyen lesz a hangminősége, mivel telefonon videózom. Hangminősége nem lesz valami kiváló. Perfekt. Az azt hiszem kiváló angolul. Igen. Nem vagyok jó angolból, és kész. Akinek nem tetszik, Nyalja le. ne beszélj csúnyán. Te. Ne beszélj csúnyán, megszégyeníted a házunkat. Utcán alszol ma. Mi? Hol aludnék máshol? Ja, tényleg. Ja, tényleg. Na jó. Tessék, nem csak. Te. Tony Minecraft. Tony. Te vagy Tony. Te pedig. Mindjárt kész a tető. Mert profin építek tető. Elmentem a stinkemet! Dob ki! Mindjárt. Nyugodj le. Nyugiz le. Te pedig fog be. De kedves vagy. Gyerünk, dob ki! Mindjárt, csak létszi már. Lecraftoltam gyorsan még a... Tessék, ott a sticked. Na, elég egy meg... Köszönöm. Szívesen. Nappalodik ember, de jó, de jó. Nappalodik. Lódik, nappalodik. Lik. Dik már. Ne. Dikmánozzál már ide nekem egy szép aranytömböt. Na, kész a tető. De gyönyörű a házunk, nem láttam még ennél szebbek. Szép tudom. Egyébként még ablakok is kellenek, homokot a Warp-vadonról hozzak? Vagy te akarsz hozni? De szép asztalt csináltál ide. Jó, de írod kinek az ágya. Szépen. Szerintem jó ablak nélkül. Aha, már kéne kajálnom. Ablak nélkül. Aha, nekem tetszik. Ablak nélkül. Ja, igaz, így jobb. Ez mi? De jó. Csinálta a sütő fölé ilyen Aha. cuccost. Várj, és akkor itt nézd. Van köved, adj követ. Adj egy kis követ. Légy szíve. Adj egy kis követ. 11? Nekem mindegy, csak a összeset, vagy valamennyit. 11 az itt pont elég lesz, itt megcsinálom itt. Kösz, hogy adtál követ. Léci, üst ki ezt a követ itt, mert véletlenül leraktam. Egyébként lassan el kéne köszönni, mert nem akarom olyan sokáig elhúzni ezt a videót. Meg hamarosan úgyis magától kikapcsol a telefon. Hát, köszönjünk. Nem köszönünk. Mondom, lassan. Nem az adom, hogy most rögtön. Érted? Visszaadjam a követ, vagy kell? Vagy nem kell? Nem kell. Kösz. Csinálok akkor kőcsekány magamnak. Pont van 2 ilyen fám. Én mentem vadonra, szedek sódert, vagy ilyesmiket. Oké. Sódert, mert inkább ne kabustomból legyen, hanem sóderből. Mi? Hát az... Nem de azt az NPC-k csinálják. Tudom. A villager. De nem létszi, ne
Ne abból legyen. Megyek